Szép estét kívánok, köszöntöm Önöket a Fókuszban hírháttér magazinunkban, amelyen minden kedden este jelentkezünk a híradó után. Bár a nyár még messze van, a Hagymatikom gyógyfürdőben már január elején rekordot döntött a látogatók száma. Emellett utazás kiállításokon is részt vette a Hagymatikum. Többek között erről is beszélgetek majd vendégemmel, aki hamarosan érkezik hozzám. Január végén 4. születésnapját ünnepelte a Hagymatikum gyógyfürdő. Az eseményen mi is ott jártunk. A világhírű organikus építész Makovec Imre tervei alapján elkészült fürdő 2012-ben nyitotta meg kapuit a nagy közönség előtt. A Hagymatikum 4. születésnapjára közel 2500 csobbanni vágyó érkezett. A fürdőzőket már reggel 8 órától welcome drinkkel fogadták. A kézműves programok mellett a gyerekek hajfonással és csillámtetoválással is foglalatoskodhattak. Az élménymedencében napjaink zenéje szólt, a termálmedencében pedig a retro hangulat uralkodott. Délután a makói Broadway Dance akrobatikus rock and roll táncosai mellett Radics Gigi énekesnő és Dévényi Tibi bácsi szórakoztatta az ünneplő közönséget. A hagyományokhoz híven a szülinapi zsúról idén sem hiányozhatott a torta. Egy 800 szeletes tortával várjuk a vendégeket, vagyis nem egy 800 szeletessel, hanem 4 darab 200 szeletessel, és az idei évben polgármester asszony, valamint jó magam fogjuk a tortát megszegni, és kínáljuk majd a vendégeknek. Természetesen a kollégáim és a képviselőtestület néhány tagja is csatlakozik majd a tortaosztáshoz, és az idén 4 különböző helyszínen osztjuk azért, hogy a vendégek egy kicsit jobban szétszéledjenek, és egy nagyon finom orosz krém tortáról van szó. Makó számára a Hagymatikum gyógyfürdő az egyik legfontosabb turisztikai központ. A magyar kormány támogatásával 2017-ben a fürdő további bővítésbe kezd. A városvezetés bízik a fejlesztés adta lehetőségekben, és hogy ezáltal még vonzóbbá válhat a fürdőlátogatók körében. A fürdő az elmúlt 4 évben sok-sok látogatót fogadott be, nem csak Magyarországról, hanem a környező országokból is. Látogatottságát mára már nagyon nagyra nőtte ki, hiszen az idei évben, január 2-án elérte a legmagasabb látogatottságot. Egyre népszerűbb, és bízom benne, hogy az új beruházást követően még inkább látogatott lesz. A születésnapi zsúra szép számmal érkeztek makóiak és a környező településen élők is. A tartalmas programok között minden korosztály talált számára kedvére valót. Minden alkalommal itt vagyok, tehát nem csak évfordulón, hanem elég gyakran. Hogy tetszenek a programok? Nagyon, hát Gigi, el vagyok ájulva. Gyönyörű az a nő, és nagyon tehetséges. Kivel érkezett? Egyedül, sajnos egyedül, de jól érzem magam. Hogy tetszik a Hagymatikum? Honnan érkeztél? Mindcentről, és nagyon tetszik a Hagymatikum. Milyen programokat láttál eddig, mind vettél? Hát eddig csillámtetkót, meg hajfonást, és ennyi. Kivel érkeztél? Mamival. Az ünneplés egészen hajnali 2 óráig tartott, happartival és vízidiszkóval zárták a születésnapi zsúrt. Köszöntöm a stúdióban mai vendégemet, Schneitzer Beátát, a Hagymatikum vezetőjét. Köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Üdvözlök mindenkit. Szép estét kívánok. Az évelei legnagyobb változás a fürdő életében az, hogy KFT-ből ZRT-vé alakult. Ez leginkább adminisztratív változás volt. Minden rendben lezajlott? Igen, azt mondhatom, hogy most már magunk mögött tudjuk gyakorlatilag ezeket az adminisztratív változásokat, és én úgy gondolom, hogy a vendégeink, igaz, hogy a fürdő életében ez egy nagy változás volt, de úgy gondolom, hogy a vendégeink nem éreztek ebből semmit, hiszen ahogyan is említette, ez főként papírmunka volt. Próbáltuk ezt úgy átvészelni, hogy minél gyorsabban, minél ügyesebben, és főleg úgy, hogy a vendégek ne tapasztaljanak semmi negatívumot ebből. A fürdő számára nagyon jól indult ez év, ugyan még messzi van a nyár, de már is az év elején látogató számok dőltek. Igen, az idei évet, tavaly is már ez a tendencia mutatkozott, hogy jó volt a január, de az idei évet nagyon erősen kezdtük, hiszen már január 2-án tavalyi nyári számokat döntöttünk meg. Ez azért előrejelzés volt a számunkra afelé, hogy készüljünk arra, hogy talán az idei évünk még jobb lesz majd, mint jövőre, és most így március közepén azt hiszem elmondhatom, hogy ez így is van, hiszen az eddigi számok is azt mutatják, hogy ez a növekedés ez tovább folytatódott, meg maga az a tény is, hogy az idei évben még nem volt szükségünk az önkormányzati támogatást igénybe venni, ami ugye egy működési támogatást, az idejében 50 millió forint működési támogatást szavazott meg a testület a számunkra, és ezen fölül egy 10 millió forintos fejlesztését, de ebből az 50 millió működésből még nem kellett használnunk. Az előző években, ilyenkor évelején már alig vártuk, hogy meglegyen a költségvetés, hogy
hozzá tudjunk nyúlni ehhez, tehát ez is mutatja, hogy gyakorlatilag most saját lábán állva a fürdő azért egyre biztosabban halad előre, és reméljük, hogy a nyáron egy nagyon szép nyarunk lesz majd, meleg nyarunk, hogy még több vendégünk érkezzen, hiszen nagyon készülünk majd most már lassan erre az időszakra is. Egy kicsit azért számszerűsítsünk, hogy mi ez a látogató szám, ami megdőlt, illetve az a kérdés, hogy egyáltalán lehet-e még fokozni, tehát hogy beférnek-e ennél többen? Igen, január 2-án az a 3027 fő, az azt hiszem azt mutatta, hogy az a nagy maximum. Tehát azon túl már nem igen lehet-e a fürdő kapacitását növelnünk, a jelenlegi kapacitása ennyit bír. Ezt azért tudni kell, hogy mikor azt mondjuk, hogy több mint 3000-en bejöttek egy nap folyamán, ez nem azt jelenti, hogy egyidejűleg 3000 fő tartózkodott a fürdő területén, hiszen 2-án hosszabbított nyitvatartással voltunk. Tehát vannak olyan vendégeink, hogy ezzel napközben többször cserélődött a vendégkör, voltak, akik reggel érkeztek korán és délután, ők már mentek el, utána jöttek a délutáni jegyesek, és utána pedig az éjszakai fürdősök, de akkor is ez egy nagyon szép szám. Én azt hiszem, hogy a jelenlegi állapot szerint a hétvégi számaink azt mutatják, hogy hétvégén gyakorlatilag a fürdő kapacitása teljesen fullon megy. Itt most, ami nagy feladat lesz a számunkra az idei évben, az, hogy tovább növeljük és tovább erősítsük a hétköznapi forgalmat, hiszen ott még bőven van azért arra lehetőség, hogy még jobb számokat, látogatószámokat és bevételeket produkáljunk. És ezek a számok nem is elsősorban rendezvényekhez köthetők, hiszen ugye a fürdőnek nagyon sok rendezvénye van. Januárban például ugye a szülinapi buli, 4 éves volt a hagymatikom, ott is sokan voltak, de a szimpla hétvégénken is. Igen, igen, tehát most már azt tapasztaljuk, hogy a programok természetesen nagyon húzóerőnek számítanak, de egy szimpla hétvégén is, most már egy gyakorlatilag itt a régióban, valamint Temes megye, Arad megye lakói számára egy általános hétvégi programmá is váltunk, aminek nagyon örülünk. Ugye egyre többen jönnek hozzánk anélkül is, hogy bármilyen különleges rendezvény vagy akció lenne, de természetesen azért mi is próbáljuk ezt fokozni mindig úgy, hogy gyakorlatilag minden második hétvégén van valami vagy rendezvény, vagy akció, vagy valami különleges ajánlat, amivel próbáljuk ide csábítani azért pluszba a vendégeket. Eddig, amik voltak ebben az évben, melyik sikerült a legjobban? Hát a szülinap azért mindig egy különleges esemény, ezt el kell mondani, hogy úgy a vendégek, mint a fürdő dolgozói számára is. Az idén is nagyon nagy létszámmal jöttek el hozzánk a vendégek, és ott annak mindig azért van egy különleges hangulata a tortavágásnak, ugye az idén polgármester asszonnyal vágtuk és kínáltuk a tortát. Én azt hiszem, hogy azért a fürdő életében ez mindig egy mérföldkő, és az idén is így volt, tehát még egyelőre talán ez volt a legsikeresebb rendezvényünk, de a kisebb rendezvényeink is sok vendéget vonzottak, ugye már túl vagyunk egy farsangon, volt a Valentin hétvégénk, majd most már lassan készülünk a nyári programjainkra, a nyári akcióinkra, és ott majd természetesen a Fürdőfesztiváltól várjuk azt, hogy az idén a Fürdőfesztivál legyen a legnagyobb esemény a cégünk életében. Nyilván a nyári turisztikai szezon még nem kezdődött el, de papíron már igen, hiszen számos kiállításon részt vett a fürdő az idén külföldön is, és igen nagy sikerrel. Igen, az idei évben is tovább folytattuk azt, amit már tavaly előtt elkezdtünk, hogy mennünk kell, be kell mutatni ezt a fürdőt, nem csak országszerte, hanem ki kell menni az ország határon túl is. Az idén, ami talán még újdonságként számít, hogy most már nem csak a határmenti kiállításokra, településekre mentünk, hanem a Glorious Hotellel közösen elmentünk Belgrádba, Bukarestbe, már részt vettünk egy turisztikai kiállításon, de voltunk Temesváron kiállításon. Természetesen a magyar kiállítások közül a legnagyobb az utazás kiállítás, budapesti utazás kiállítás, ami március elején volt. Ez volt a legnagyobb a nyitó turisztikai eseménye gyakorlatilag az ország turisztikai életének, de különböző kisebb kiállításokon is ott voltunk. Miskolc, Szolnok és Debrecen volt az idén, ami újdonságként megjelent, és megjelenik majd. Itt most próbálkozásként a szép új kiadványunkkal, a Turizmus Zrt-nek a délalföldi standján jelenünk meg. A cél az volt, hogy most már messzebbről jövő magyar vendégeket is ide csábítsunk. Hát azt reméljük, hogy az idén azért a magyar turizmus kiemelkedő helyet fog majd kapni a magyarok körében is, tehát talán még többen utaznak majd ide-haza, mint külföldön, és hát reméljük, hogy hozzánk is ellátogatnak, és ennek érdekében próbálkoztunk azzal, hogy más nagyvárosok turisztikai kiállításain is megjelenjünk. Mi is beszámoltunk már arról, hogy új köntösbe bújt a fürdő kiadványa, miben más, miben újult meg ez a prospektus. Másik picit az arculatát tekintve is, mint az eddigiek, azért azt el szeretném mondani, hogy az alaparculati elemeinket természetesen megtartottuk. Más abban, hogy most a szolgáltatások bemutatása mellett nem a szolgáltatások
bemutatása az elsődleges, hanem az építészeti különlegessége ennek a fürdőnek, hiszen azt hiszem, hogyha összevetjük a többi fürdővel az országban, azért az egyediségét ennek a fürdőnek mindenképpen az építészete alkotja, és ezt szerettük volna előtérbe helyezni. Más abban, hogy az eddigi években ugye külön készítettünk egy fürdős kiadványt, és külön készítettünk egy olyan szolgáltatói kiadványt, amelyben megjelenhettek a szállásadók, vendéglátósok és egyéb turisztikások. Az idén feldobtuk a labdát a többi turizmusban érdekelt partnernek, hogy mit szólnának ahhoz, hogyha egy kiadványban jelennénk meg, és így talán az ő számukra is az egy nagyobb húzóerő lehet, hogyha a fürdő kiadványában megjelenhetnek, és közel 20 partner csatlakozott hozzánk, tehát most egy kiadvány van benne a fürdő, és a turisztikai szállásadók, vendéglátósok és egyéb turizmusban érdekelteknek egy része. Úgyhogy jól tudom, ezzel a kiadványjal pályázott is a fürdő. Igen, most pályáztunk egy országos marketing és média pályázaton, még eredmény nincs, reméljük, hogy valamilyen díjat majd sikerül elhoznunk. Ezek a pályázatok is ugye mindig jó lehetőségek arra, hogy jó hírnevét vigyük a városnak, a fürdőnek országszerte, ezért meg szoktunk ilyesmivel próbálkozni, hogy ilyen megmérettetéseken részt vegyünk, és majd ugye most egy újabb megmérettetés lesz az, hogy a Nemzeti Védjegy alatt, ami kialakult Fürdőszövetség által és a létrehozott úgymond fürdős csillagokat szeretnénk majd most megszerezni, tehát minősítetni szeretnénk a fürdőnket. Ez most már ugyanúgy, mint a szállodáknál, a szállodai csillagok, ez egy hivatalos minősítésnek, nemzeti jegynek számít, és most áprilisban erre fogjuk a hangsúlyt tenni, hogy az élményfürdő és a gyógyfürdő részlegünk az minősítés alá kerüljön. Az uszodával meg fogjuk várni majd az új uszodát, ami a fejlesztésnek lesz egy része, hiszen úgy gondoltuk, hogy ott mindenképpen az majd egy jó alkalom lesz arra, hogy ismét ide hívjuk ezt a minősítő bizottságot, hiszen ahogy mondtam, ez megint egy alkalom arra, hogy hírünket vigyék máshova is. Ez akkor áprilisban fog érkezni egy minősítő bizottság? Igen, áprilisban érkezni fog hozzánk egy minősítő bizottság, és van gyakorlatilag egy standard minősítési séma, ami alapján a fürdőket pontozzák, és ez alapján kaphatunk majd 4 vagy 5 csillagot, remélem ez alatt nem lesz, tehát megpróbáljuk azért természetesen, hogy úgy az élmény, mint a gyógyászati részlegünk 5 csillagos legyen. Jön a tavasz, illetve már reméljük, hogy itt a tavasz, milyen rendezvényekkel várják a látogatókat? Igen, most a tavasz köszöntőt, a húsvétot ugye egyből egy kis húsvéti bulival fogjuk kezdeni. Tavaszköszöntőnek neveztük el a tavalyi évben, hiszen ugye gondoltunk a külföldi vendégeinkre is, akiknél a húsvét nem mindig esik egybe a mi húsvétunkkal, és ez így van az idén is. Ezért ezen a tavaszköszöntő bulin azért lesz húsvéti hangulat, de lesz buli is. Természetesen délután a gyerekeket várjuk kis kreatív foglalkozásokkal, lesz majd tojásvadászat, locsoló versmondó verseny, délután a dal győztese fog érkezni hozzánk, Freddy, este pedig az élménymedence térben lesz egy nagyon jó hangulatú kis zenés műsorunk, és a termálmedence térben pedig egy habparti. Akkor szerintem legyen ez a végszó, ezekről természetesen mi beszámolunk itt a Makói Városi Televízióban. Köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat, és itt volt velünk ma este. Én is köszönöm szépen. Önöknek pedig köszönöm, hogy velünk tartottak. További szép estét kívánok, viszontlátásra!